Debrecenből. És én megértettem, hiszem, hogy ti is megértett az Úr kegyelme által, a lélek által. Beszéltek, hogy mi a karácsony, vagy a karácsony egy szeretetünknek, hogy Jézus Krisztus mit tett érted. Elmondta, hogy volt egy terhes asszony. Iker testvére szült. És ez a Iker egyik legalább a másik szó. És mit tett ez az Iker testvére? Már az anya mélybe, képzeljétek el. És mondta, hogy ez már 17 éves, mind a kettő egészséges. Tudjátok, mit tett ez az egészséges testvér? Észrevette az anya mélybe, hogy az ő testvére le van maradva, tehát nyomorék. Ezt tett az Úr Jézus velünk, átkarolta, és azt mondja, bámba, ez 17 éves, mind a kettő egészséges. Értse mindent, és értjük meg, hogy ez a szeretetünknek, sokan nem tudják. Azt hiszem, hogy enni kell. Hallottam egy embert, már rég megvolt, hogy neki az az ünnep, hogy ha van mit tenni, mit tenni. Ez az igazi ünnep, ha Jézus szívedbe fogadom, ez lesz az igazi karácsony számomra és számodra, hogy az Úr így legyen benned és benned. Amen.